szabadságelvtársak, avagy 30 éves a rendszerváltás. Jó estét kívánok, Szénási Sándor vagyok, ma esti vendég Farka Zoltán újságíró kollégám, szervusz, jó estét. Szervusz, jó estét kívánok. 30 évvel ezelőtt, mondjuk a 89 vagy 88, én úgy emlékszem, hogy téged a Magyar Rádió gazdasági rovatában talált, amely nagyon fontos hely volt akkor, ugye részint a már egy ideje folyó reformmozgások, gazdasági meg jogi reformmozgások miatt, aminek a közvetítői voltatok. Másrészt meg valami elképesztően érdekes és tehetséges társaság gyűltött össze. Csak úgy véletlenül összeverődött? Nem egészen, azért Lipovec Iván az első rovatvezetőm, az elég sokat dolgozott azon, hogy ez a csapat összejöjjön, de őszintén szólva, azon kívül, hogy úgy gondolom, hogy beletartoztam ebbe a reformközgazdász társulatba, ennél izgalmasabb volt az átmenet idején, hogy 87 nyarától 88 nyaráig Bolgár Györgyel együtt a Krónika rovatot csináltuk. Gyuri volt a szerkesztőség vezető, én pedig a rovat vezető. Na, az pokoli izgalmas volt. Hát gyakorlatilag a kezdetekben kaptátok a legfontosabbat, a hírforrást, a befolyásolás legnagyobb eszközét. Igen, és az nagyon meglepő volt, mert akkor már szerveződött a Lengyel Laci körül a Fordulat és Reform, aki meghívott néhány társadalomtudóst és néhány média embert is, hogy vegyen részt ezekben a beszélgetésekben. Köztük Gombár Csabát, akinek a személye nagyon megnyugtató volt, hogyha Csabára ránéztem, mindjárt kiment a fejemből az, hogy bármelyik pillanatban elvihetnek innen a rendőrök, annyira árad belőle a nyugalom, és dolgoztunk a Nyilvánosság Reformja című nagy tanulmányom, meg az ezzel kapcsolatos elképzeléseken, és hát ezt nem nagyon nézték jól szemmel, az Újságíró Szövetségben nem is engedték, hogy megvitassuk, és így tovább, és 87 nyarán egyszer csak váratlanul Hás István, a Magyar Rádió elnöke megkérdezte, hogy vállalnám-e a Krónika rovatot. Én nagyon elcsodálkoztam, és most, hogy utólag, ha nagyon őszinte vagyok, akkor részben hiúságból, részben brahiból azt mondtam, hogy igen. Nem nagyon voltam én hírműsorok környékén korábban, tehát ha úgy veszük, akkor ejtőernyőztek, mert azt hittem, hogy egy másodpercre sem vehetem komolyan, hogy engem egy ilyen Fordulat és Reform brigáddal a hátam mögött ki fognak nevezni. De tényleg miért neveztek ki? Nem tudom. Ugye akkor az elődöm Győri Béla az már túlságosan kemény vonalas volt. Engem a közvetlen főnökeim becsültek. Na várjál, hogy érted, hogy kemény vonalas, éppen kommunista kemény vonalas, kommunista katolikus kemény vonalas? Éppen kommunista kemény vonalas volt, teretette a műsorokat ilyen beton üzembiztos emberekkel, nagyon rossz reggeli műsor volt, nagyon-nagyon rossz reggeli műsor volt, Krónikákban semmilyen előrelépés nem volt, és úgy látszik, hogy besokaltak, bár az is igaz, hogy Győri Bélának még volt egy kellemetlen, ma így mondjuk nőügye a rádión belül, és lehet, hogy nem is a politikai kifogás volt abban a puritán korban az erősebb, hanem az, hogy félrelépett. Ő aztán megcsinálta a Vasárnapi Újságot, ami megtalálta maga a közönségét, tehát kétségkívül tetszik vagy nem tetszik, az egy nagyon hatásos műsor volt, és valamennyire részt is vett a rendszerváltás folyamatában, tehát produkált olyan anyagokat, dokumentumokat, hozott olyan embereket, akik erről beszéltek, Farkas Vlagyimirot szólhat meg aztán először. Hát sokakat. Ugye elsősorban Zelei László közreműködésével, Teller Edétől, nem tudom én kiig, a híres magyar disszidensek mind ott szólaltak meg először. Néha a 168 órában is, néha pedig ott, és egy ideig a 168 óra című lap indulásakor az ott lement interjúkból is került be az újságba. Aztán szétment a tábor, ugye kiderült, hogy... Hát de várj, annyira, hogy még egy asztalnál ebédelt ez a két tábor. Tehát Mester Ákos, Győri Béla, te, Györfi Miklós, bocsánat, itt kettőnk közül te voltál az asztaltársaság állandó részvevője. Én ritkábban csatlakoztam, mert nekem soha nem volt annyi időm. Ezt komolyan mondom, soha nem volt annyi időm, hogy egy órát ebéddel töltsek. Hát pedig ezek ilyen rituálék voltak. Így viszont beálltam a sorba minden alkalommal az önkiszolgáló. Na szóval azt akartam mondani, hogy a Vasárnapi Újság, illetve a kommunistából hívő jobboldali keresztény átvedlő Győri Béla, illetve a 168-ra, illetve és a gondolatjel társaságának a ketté szakadása és szembekerülése, az ugye mi kis világunkban leírta a médiaháborút, legalábbis az elején.
Hogy emlékszel? Hát én szeretném egy kicsit korábban kezdeni, mert azért az volt a jellemző, hogy, hogy nagyon sokáig egy táborban voltunk. Én nagyon rossz időszakban kerültem be a rádióban 1976-ban, amikor még az ellenreform, tehát a Nyers Rezsőféle reformok leállításának az utószele élt, és 77, 78, 79, inkább 79-80 körül indult újabb reformhullám Magyarországon, és nehéz is volt azzal szembesülni, hogy minden anyagomat két ember átvette, egy klasszikus cenzor, akit olvasószerkesztőnek hívtak, meg egy szakmai lektor, a rovatvezetőm. Elég nehéz volt megértenem, aztán ez fokozatosan változott, és 1980 után pedig viharos gyorsasággal változtak a körülmények. De például voltak mindenfajta tiltólisták. Tiltólistán volt egy időben Pecsnik Mária Zita, mert volt egy olyan könyve, amelyik arról szólt, hogy a szocialista országokban is elkerülhetetlen az infláció. Aztán tiltólistán volt... Bocsáss meg, de azért, hogy a Kádárkor végét leírja, hogy a könyvét kiadták. Az egy nagyon érdekes dolog, hogy mikor mit adtak ki, de ugyanígy Bauer Tamás is tiltólistán volt, aki a tervhivatal részére készített egy nagy elemzést a magyar gazdaságról. Nem azzal volt baj, hanem beleírta a teljes szolidaritását a lengyel ellenzékkel. Emiatt ebből az írásból, ebből a tanulmányból, amelyik egy klasszikus gazdasági tanulmány volt, ebből szamizdat lett. Na most én ezekben az években Pecsnik Mária Zitával és Bauer Tamással nem interjúzhattam, mert tiltólistán voltak. És megjelent a Magyar Mezőgazdaságtól Győri Béla a köreinkben, és Győri Béla lemehetett Pécsre Pecsnik Mária Zitával interjúzni, és bekopoghatott a Közgazdaságtudományi Interjú Intézetbe Bauer Tamással interjúzni. És én ezt egyszerűen nem értettem. Tehát Győri Béla kollégánk végig interjúzta mindazokat, akik az én szememben tiltólistán voltak, és akikkel én nem állottam. És akik a legtávolabb estek az ő pártos világától. Akkor ő még messze nem volt pártos, tehát azt mondom, hogy ő is egy ilyen reformok iránt érdeklődő agrár újságíró volt, de neki valamilyen szempontból diliflepnie volt, hogy beszélhetett azokkal, akikkel én nem beszélhettem. Szóval próbáljuk meg kitágítani a dolgot egy kicsit. Mit lehetett látni a te szempontodból, a médiaháborúból? És az elején kezdjük, akkor miért tört ki? Van egy magyarázat erre egyébként, egy nagyon érdekes és fontos szereplőtől kaptam én annak idején. A Budai Vigadóban volt valami összejövetel, ahol megjelent Orbán is. És mondta nekem, hogy most jön az Antaltól, aki megfejtette neki ezt az egész médiaháborút. Antal azt mondta, hogy itt tulajdonképpen az újságírók között a pénzről és a pozíciókról van szó, ezért harcolnak egymásról, szó nincs világnézeti küzdelmekről. És mondom, te ezt elfogadod? Kérdeztem tőle. Mert azt mondta, hát van benne igazság. Hát csak úgy mondom, hogy van egy ilyen is. Jó, egyébként Orbán Viktortól bármikor, bármire lehet idézetet találni. Igaz. Tehát volt olyan, amikor azt mondta, hogy a magyar televíziót ketté kell vágni, és az egyes adó legyen mindig a kormányé, a kettes pedig az ellenzéké. Aztán kikelt élesen a MDF kormány törekvése ellen, mikor rá akart tenyerelni a Magyar Rádióra, meg a Magyar Televízióra. Még valamennyire talán szövetségesünk is volt a médiaháborúnak a kezdeti időszakában. De tulajdonképpen a bajok, vagy legalábbis az, hogy ez az egyhangúság, ami abból állt, hogy voltak még néhányan, akik védték a rendszer, de az újságírók döntő többsége körülöttünk és a Magyar Rádióban azért már nagyon erősen úgy érezte, hogy annak a rendszernek vége van, és valamilyen módon más világban fogunk fölébredni nagyon rövidesen. 89 nyarán kezdődött a szakítás. 89 nyarán, amikor Csurka István nagyon látványosan tudatosította velünk, hogy ő igényt tart a teljes magyar médiára. Először egy augusztus 20-ai beszédben, amikor azt mondta, hogy ebben az országban nincs szükség liberális törpepártocskákra, aztán amikor Kádár János legazemberezte, és az egész médiát ilyen komcsi utódvédharcosnak állította be. Tehát egy ideig voltunk komcsik, aztán voltunk liberálisok, aztán a kettőt összemosta a cikkekben, ugye, hogy a
liberálisok is voltak éppen komcsik, csak éppen liberálisok. De az Zoli egyetlen ember, még az Csurka is képes volt ekkor a szakítást előidézni? A szakítás nagyjából ekkor kezdődött. Voltak egyébként más törekvések is, mert Csengei Dénes bejött a Magyar Rádióba, és elmondta, hogy mi fontos az MDF-nek. És író, és szintén az MDF vezetőségi tagja volt. Igen. És elég kulturáltanám, de csillogó szemekkel elmondta, hogy milyen témákkal kellene nekünk foglalkoznunk, de ennyi volt, itt volt közöttünk, elmondta, és elment. Tehát nem fenyegetett minket, még meg is invitált minket, hogy menjünk el vele focizni, nem mentünk el vele focizni, de ez ebből a szempontból teljesen mindegy. A lényeg az az, hogy aki kifejezetten már 89 nyarán saját magának akarta megkaparintani a rádiót és a televíziót, nem is a pártjának, hanem a saját személyének és a saját irányzatának, ami nem volt egészen azonos az antali irányzattal, az Csurka István volt. Onnan indult az egész. De azért mondom, hogy képes volt egy Csurka ezt előidézni, amikor Antal József azt mondta egyébként, akkor már ő nagyon sok támadást meg kritikát elszenvedett az úgynevezett bali oldaltól, hogy ne beszéljenek itt nekem arról, hogy ez nem egy demokrácia, eddig még egyetlen újságíró sem ütötte meg a bokáját. Ez nem egy szép mondat, ugye, mert miért kéne, hogy megüsse. De tény, igaz volt, hogy ott nem volt eljárás újságírókkal szemben, tehát jártathattad a szádat. Ez sem ilyen egyszerű azért, Egyrészt Antal Józseftől is elő lehet bányászni azt az idézetet, amikor egy MDF-es közegben, talán országos gyűlésen kifakadt, hogy a Magyar Televízió minden este kiültet a képernyőre néhány pulóveres Miki Eggeret, akik versenyben szidnak engem, úgyhogy nem rám vonatkozott, ugye ez a politológus garnitúrára vonatkozott, de Antal Józsefben állandó sértettség volt. Volt olyan, hogy Mester Ákossal együtt utaztak hosszú külföldi útra, és Mester Ákos az útról akart interjúzni vele, és nem kívánt a 168 órának nyilatkozni. Tehát kétségtelenül ebben a dologban Antal József nagyon sokáig szolidáris volt Csurka Istvánnal. Mi volt szerinted, mégis hadd térjek vissza makacsul ehhez a kérdéshez, a médiaháború igazi oka? Miért tört ki? Miért volt ennyire a rádióért és a televízióért? Tehát egyszerűen Ki irányítja? Egyébként az SZDSZ érdekes volt, mert a Szabad Demokraták Szövetségében a Heraus mit uns felfogás érvényesült. Tehát az, hogy mi nem kívánunk ebbe beleszólni, ennek Haraszti Miklós volt a fő megfogalmazója, csak éppen ők ezt viszonylag könnyen mondhatták, mert nagyon erős volt az elméleti befolyása az újságírók jelentős részére. De most komolyan mondom, amikor én elolvastam a rendszerváltás programját, akkor tényleg kiment a vér a fejemből. Tehát ugye én addig egy ilyen reformkommunista buborékban ültem, annak ellenére, hogy soha nem voltam pártag, és még kevésbé voltam kommunista, de hát ezt a reformközgazdász társaságot tekintettem a sajátomnak, ott ügyeskedtünk, elintéztünk egy olyan könyvnek a megjelenését, amit nem akartak kiadni. Minősített eset volt a Pető Iván Szakács Sándorral megírta a magyar gazdaságtörténetet 1968-ig egy fantasztikus, máig fantasztikus könyvben, ami meghazudtolt mindent, amit korábban írtak akár neves akadémikusok is, és nem akarták kiadni. És akkor adtak egy kéziratot, bocsánat, befejezem, elolvastuk a kéziratot, csináltunk a Petővel meg a Szakáccsal egy interjút, és nem lehetett megtenni, hogy a könyv nem jelenik meg. És ilyen jellegű összefüggések zajlottak köztünk nap, mint nap. Na mindegy, csak ebbe a táborba tartozónak éreztem magam, majd megjelenik a rendszerváltás programja. És kimegy a fél a fejemből, és azon kapom magamat, hogy félek a kapitalizmustól. És akkor komolyan racionalizálnom kellett azt, hogy mi volt eddig Magyarországon, mit tudok a kommunista rendszer működéséről, mit tudok, mit tanultam, mit láttam ritka külföldi útjaimon a kapitalizmus működéséről, és milyen irányba fog menni az ország. Azért ez nagy leszke volt. És ezért mondom, hogy a Szabad Demokraták Szövetsége remek gazdaságpolitikusainak, már elhunyt Tardos Mártontól kezdve Bauer Tamásig, remek társadalom filozófusokig, Kis Jánossal az élen, nagyon erős volt a hatása, de soha nem mondták, hogy menjünk utánuk. Csurkáik viszont úgy gondolták, hogy utánuk megyünk. Szóval hadd fogalmazzak úgy, hogy joggal hitte-e mindenek alapján az MDF, hogy amennyiben békén hagyja működni, önállóan függetlenül,
a médiát, ezt ráhagyja az újságírók, mert egyébként a világon sehol nincs ilyen, de mindegy, akkor gyakorlatilag az SZDSZ-nek adja át a hatalmat, és az SZDSZ meg joggal félte attól, vagy mondjuk a liberálisok, a balliberálisok, hogy az MDF gyakorlatilag egy újabb pártállamot épít ki, mert ugye ezek voltak a indokok egymással szemben. Ez a soha és sehol nincsen így, azért ezzel vigyázzunk, mert azért a 30-as években Nagy-Britániában például a két vezető kormánypárt rájött arra, hogy nem tesz jót, hogyha mindig a győztesek felé hajlik a BBC, és megkötötték a maguk alkuját a pártsemleges BBC-ről, és arról, hogy milyen szabálykönyv alapján kell dolgozni, hogy semmilyen irányban ne legyenek a műsorok. Igazadban ez a soha sehol nem igaz, de azért a legtöbb helyen. Szóval a BBC nagyon egyedi. Nézd meg a franciákat, egyébként nézd meg a németeket. A franciákat nem tudom megnézni, a németeknél... Hát abszolút az aktuális kormány befolyása. Németeknél enyhe elhajlásokat láttam attól függően, hogy melyik államnak a televíziója van, és most nem az NDK-ról, meg a NSZK-ról beszélek, melyik tartománynak a szövetségen. De jó, de térjünk vissza oda, hogy tehát ezek a gyanakvások egymással szemben, ezek így utólag meggondolva mennyire voltak igazak? A gyanakvások azok valódi gyanakvások voltak, és az is igaz, hogy ezt a, nem tudom én, a 40 évet átugró MDF-et, meg azoknak a vezető politikusait az akkor 40-es éveiben járó újságírók nem nagyon szerették. Leszámítva azokat, akik ehhez a népnemzeti gondolatkörhöz különben is vonzódtak. Itt most egy családi megjegyzést kell tennem. Édesapám, aki soha nem volt pártag, amikor hallotta a másik szobából az unokával játszva egymás után Antal Józsefet, Szabad Györgyöt és Fürr Lajost öblögetni, tehát ezen a régi avita stíluson beszélni, akkor átjött, mondta, hogy mit érdekel? Mondta, hogy nem, csak kíváncsi vagyok, ki akar itt most rendet tenni. Mondta összes történelmi bölcsességgel az édesapám, és mindig benne volt ez a doktrinérség, ez a mi megmondjuk, abba az irányba kell mennünk, és ezekben, és jöttek vissza a meglehetősen avit szófordulatok, és nagyon kevés konstruktivitást mutatott az egész. Ugye azért ne felejtsük el, hogy volt egy olyan időszak, amikor komolyan azt lehetett hinni, hogy az MDF kiegyezik az MSZMP-vel, sőt éppen a már említett Csurka Istvánnak volt olyan beszéde is, hogy az MSZMP jobbik fele, és az MDF fog együtt kormányozni. De ez még nagyon az elején volt, akkor még Antalik 88-89. Nem voltak hatalmon még, igen. 88-ban Csurka István ugyanúgy nem szólalhatott meg, vagy csak nagyon ritkán a igen. Magyar Rádióban, mint Bauer Tamás. Úgyhogy azért itt nagyon, nagyon gyorsan telt az idő, de részben a Posgainak a jelölése az államfői posztra, részben mondom Csurka Istvánnak ez az üzenete, az MSZMP jobbik fele, tehát értsd a nép nemzeti szárnya, meg az MDF fog majd itt együtt kormányozni. Ezért az nem volt esélytelen. Ugye a média háború az úgy zajlott, hogy természetesen a kormány és a kormányzó pártok kezébe volt minden hatalmi eszköz. A média, a rádió meg a televízió az nem volt az övék azonban, annak ellenére, hogy a távozó Hankis Elemér és Gombár Csaba után kineveztek ilyen tejfákat, ilyen teljes fölhatalmazású helyettes embereket, az ő emberek voltak, de nem volt az övék egyik sem. Tehát ez egy nagyon furcsa, ti fent, mi lent világ volt. Hát nem tudom, hogyha abból indulunk ki, hogy az a két műsor, amelyikben mi reprezentáns módon szerepeltünk, az valóban független volt, szinte az utolsó percig, akkor ez igaz. De hogyha az intézmény egészét nézzük, akkor nem tudom, hogy mi igaz és mi nem. Egyébként mikor kié volt? Ugye három példa három különböző korszakból. 1987, Kádár János hatalmas beszédet mond a parlamentben, két órás nagy beszédet, köztük olyan mondatokat, hogy nézi a fiatalokat, és nem tudja, hogy mi lesz belőlük, jeje nemzedék, meg azt, hogy bekapcsolom a rádiót, és nem tudom, hogy a Szabad Európa beszél, vagy a Kossuth Rádió, és aztán jönnek a pártközpontból emberek, akik a két órás rádió beszédből 40 percet csináltatnak, és megmondják, hogy az összes ilyen jellegű hülyeség nem
kerülhet adásba. Most ezek az én átfogalmazásaim, természetesen ez úgy hangzott el, hogy Kádár János nagyon szépen, de a hely szelleméhez illő módon fejtette ki az álláspontját. Nem nagyon szeretnénk, mert félreérthető, hogyha ez adásba kerülne. Világos. Ez az egyik. Ez az egyik. A másik, a Magyar Rádió és a Magyar Televízió kötött egy dílt egy Magyar Szocialista Munkáspárt Központi Bizottság ülésről, amin a névfölkelés, tehát a Posgai ügy és Posgai kizárása vagy kinemzárása, valamint a több pártrendszer volt a napirendi pont. És akkor megkötötte Mester Ákos és Acél, nem Mester Ákos és Acél Endre, ők voltak delegálva, a Magyar Televízió meg a Magyar Rádió legfelső szinten megállapodást, hogy a 168 órában lehet ebből 8 percet adni, és vasárnap a televízió leadja az egész interjút Grósz Károllyal. Ez a hétben nyilván. Nem a hétben, délután külön műsoridőben. És amikor én meghallottam, hogy miről van szó, akkor azt mondtam, hogy ez lehetetlen, hogy mi ne adjuk a 168 óra második részében legalább 30 percben, ami ott történt, mert ha nem mi adjuk, akkor egy óra múlva a Szabad Európa fogja adni. És ott volt a kezemben a felvétel, kerestem mindenkit, próbáltam mindenkivel beszélni, hogy most akkor mi legyen. Gyakorlatilag senkivel nem tudtam beszélni, leadtam a 30 percet úgy, ahogy van. Utána persze bejött a Hajdú István nevű elnökünk, meg mindenki üvöltözni, hogy most akkor... Én korábban a Budapesti Pártbizottság első titkára volt. És Grósz Károlynak az embere volt, nem utolsó sorban. És hatalmas két óráig tartó üvöltözés volt abból, hogy én megszektem az ő szent alkujukat. Én megmondtam, hogy nem megszektem, nem lehetett megcsinálni, hogy ezeket a dolgokat nem adjuk le azonnal, mert a Voice of America-tól kezdve a Szabad Európáig mindenki, az egész európai sajtó ezt zengeni, mi meg jövünk vasárnap a televízióban a teljes változattal. Total nonsense. Üvöltözésnél tovább nem történt. Semmi a világon nem történt. Úgyhogy... Mennyire viselték meg az emberi kapcsolataidat a médiaháború körülményei? Ugye ez nagyon gyakran előfordult, hogy olyan emberekkel kerültünk szembe, akik hát korábban, sőt még akkor is kollégáink voltunk, akivel volt valamiféle viszonyunk, az lehet, hogy már korábban azt gondoltuk egymásról amit, de a viszony nem volt rossz, hiszen például a Magyar Rádióban dolgozott vagy 2000 ember, tehát egy óriási nagy szocialista üzem volt rengeteg emberrel. Tehát hogy alakultak a te kapcsolataid? Ugye ez egy nagyon nehéz ügy, mert nekem olyan igazi haragosom nem volt. Azt mondjuk csodáltam, hogy lefutottuk a Futapestet Németh Miklós Attilával, aki később a Vasárnapi Újságnak volt a főszerkesztője vagy vezetőszerkesztője, és még ma is a Magyar Rádió egyik oszlopos tagja, és részt vesz valamilyen módon ebben a szemétben, amit ma tájékoztatás nélkül adnak. Bizonyosan kínban érezném magam, hogyha a találkoznánk. Nem találkozunk. Nagyon nagy személyes veszteség nem ért. Furcsa módon még haragosan is több van a 87-88-as időszakból, mert akkor ilyen nagyon-nagyon keményen elfogult kommunista műsorvezetőket kivettünk adásból, és olyan akkor még politikusan ifjú ám, de szikrázóan tehetséges műsorvezetőket tettünk be, mint Nehy György, Rangos Katalin, Tarnói Gizella, az akkor indult, igazán nekilódult Havas Henrik, vagy a szombati adást odaadtuk Szilágyi Jánosnak és Acél Endrének, és onnan volt egy igazi nagy nyomás, tehát onnan tényleg el akartak takarítani. Tehát följelentettek, hogy én, aki párton kívüli vagyok, az kilököm a megbízható pártagokat a szerkesztésből, és hogy érvényesül itt a pártvezető szerepe, hogyha ők nem juthatnak szóhoz. Tehát annak rendje és módja szerint fölnyomtak. A másik irányból engem nem ért veszteség, mert nem voltak. Tehát tulajdonképpen azt akarod mondani, hogy úgy vált szét ez a társaság, hogy igazából sose volt együtt ez a két fele, vagy több fele. Tehát, hogy nem akkor kezdődött igazán a szakítás, amikor ez megtörtént, hanem ez korábban sem voltatok együtt. Nem, nekem életem legrázóbb beszélgetés az a két óra, amit az elődömmel töltöttem, Győri Bélával, aki pontosan elmondta az én értékrendem szerint, hogy ki mit tud a Krónika rovatában. És nem őket dolgoztatta. Tehát tudta, hogy kik lehet, kik a jók, kik a gyengék, és betette a gyenge, de stabil és pártos embereket azok rovására, akik igazán tehetségesek voltak, és azt mondta, hogy soha nem fogják neked megengedni, hogy őket szerepeltesd.
Majd utána volt egy vatikáni látogatás, amire elment, leadott egy brilliáns tudósítást a vatikáni látogatásról, majd eltűnt a színről. Többet nem érintkeztünk egymással. Csinálta a vasárnapi újságot a saját kis kuckójában, és nem találkoztunk egymással. Nem volt veszteség a számomra, se ő, se a csoportosulásának a távolmaradása. Mi nem téptük egymást, nem gyilkoláztuk egymást. Még egy ilyen esetem van. Nem olyan, tehát még a második Orbán kormány idején is a Magyar Távirati Irodát vezette Berénesi Csaba, aki, amikor én a Krónika rovatvezetője voltam, a legjobb vidéki tudósító volt. Kimagaslóan a legjobb vidéki tudósító volt. Nem értem, hogy aki ilyen kiváló vidéki tudósító volt, az hogy megy főcenzornak a Magyar Távirati Iroda élére valahány évvel később, mint ahogy el is tűnt aztán onnan. Innen folytatjuk egy perc múlva Tvarka Zoltánnal. Szabadságelvtársak, avagy 30 éves a rendszerváltás. Szénási Sándor műsora. Tvarka Zoltán újságíró, HVG munkatársa, a vendég. A rendszerváltás kori emlékeiről beszélgetünk. Gombács Csabáról szeretnélek még kérdezni. Említetted, hogy az ő nyugalma, az ő kisugárzása óvott meg attól, időnként ne aggódj azért, hogy elvihetnek, vagy bajod esett. Ő ugye a Magyar Rádió elnöke lett, akkor ez egy kétpárti megállapodás része volt gyakorlatilag. Hankis Elemér meg a televízió elnöke. Tehát Gombár Csaba egy abszolút kívülálló, hogy tetszik, ejtőernyős. Milyen elnök volt szerinted? Gombár Csaba kiváló. És próbált-e segíteni abban, hogy ez az egész médiaháború csillapodjon? Gombár Csaba egészen kiváló társadalomtudós volt, nagyon magasan jegyzett társadalomtudós volt, és annak idején a fordulat és reformban részt vett, tehát a szónak abban az értelmében nem volt kívülálló, hogy ne tudta volna, hogy milyenek a magyarországi média viszonyok, és személyesen is jóba volt Gálik Mihállyal, aki az ügyvezető igazgatója, vagy igazgat, nem tudom, milyen titulussal dolgozott. Őt vette maga mellé, akkor még az az elképzeléséért, micsoda naivitás, hogy elnökök jönnek, mennek, de a rádió igazgatója az ugyanúgy bármelyikük mellett ott maradhat az intézmény irányítására, hogy a közigazgatási államtitkárok a minisztériumokban. Tehát voltak ilyen naív hitek. Csaba két szempontból is megnyugtató volt, egyrészt akkor, amikor még tényleg nem lehetett tudni, hogy mi lesz ebből a rendszerből. Ugye még kizárták a pártból a lengyel-bihari féle négyest, Grósz Károly meghirdette azt, hogy minden munkahelyen a pártszervezetek vegyék vissza a hatalmat, meg nem tudom én mi. Tehát nem lehetett tudni, hogy mi lesz a végkifejlet. Akkor nagyon megnyugtató volt a Csaba személye, egyrészt az éles látása, amennyiben mondta, hogy ez a rendszer már nem lesz ugyanolyan, mint amilyen volt, és az is, hogy egy ilyen nagyon magasan jegyzett valaki ott van a körünkben. Később pedig levette lefogta a támadásokat, azt mondta, hogy a politika az ő ügye, azzal neki kell megbirkóznia, ti csak dolgozzatok nyugodtan. Amikor belépett a rádióban egy beszédében, vagy értekezleten párhuzamot vont a jobbra elhajló vasárnapi újság és a liberális 168 óra között, ez eléggé rosszul érintett minket. Aztán kiderült, hogy ez csak a kívülről jött, és a belső ügyeket, meg az erőviszonyokat, meg a tényleges mögötteseket, meg az ország történéseit még nem nagyon látó személynek egy kósza első mondata volt. Teljes szabadságot adott a vasárnapi újságnak is, nekünk is, minden műhelynek. Csak néha tett egy megjegyzést arra, hogy ez megint a szokásos szörnyűség volt, amit vasárnap reggel végig kellett hallgatnom. Ebből tudtam, hogy inkább velünk van. De amit mondott a 168 óra meg a vasárnap újság összehasonlíthatóságáról, akkor elgondolkoztál, hogy lehet, hogy kívülről ez így látszik? Én biztos voltam benne, hogy sokak szemében így látszik, hiszen így akarták láttatni. Még azt is hozzá tudom tenni, hogy a vasárnapi újságnak az időtájt egy hajszányival több volt az olvasó, a hallgatója. Uh-huh. Ugye a 168 óra futott olyan 16%-kal, a vasárnapi újság pedig különböző sávokban ugyan, de elérte a 18-20-at. Tehát, és az volt 3 óra, mi pedig másfél órában működtünk. Még valami eszembe jutott
ugye titeket, meg minket úgy hívtak, hogy a második emelet. Ugye ez volt a 168-szor a magja körüli társaság. És akkor mégiscsak egy házban, egy épületben voltunk a nem második emeletiekkel. De hát az első emeletről ott volt közöttünk Rangos Katalin, Ney György, Orosz József, aki ezt a híres interjút készítette László Péter barátjával együtt a 168 óra részére, Pozsga Imre, a névfölkelés bejelentő, tehát 56 átértékelő interjúról van szó. És szerintem az igazán tehetségesek ott nyisögtek körülöttünk az első emeletről is. Én nem vettem észre, hogy első meg második emelet megosztottság volt. Itt is furcsa módon inkább korábban volt megosztottság. Tehát olyan 86-87-ig, amikor mi a második emeleten meglehetősen öntudatosan azt képzeltük, meg gondoltuk magunkról, hogy mi mondjuk az igazságot az éjszakai műsorokban, ők meg nyomják ott lent a propagandát, és nem is nagyon szerettünk azokban a műsorokban közreműködni. Akkor nagyobb volt a megosztottság, mint később. Egyébként hozzáteszem, hogy előfordult olyasmi, remélem te is emlékszel rá, hiszen te vagy a főszereplő, hogy a cseh kultúra ünnepén te írtál a Krónikába egy remek jegyzetet, és megdicsérted a cseh irodalmat a Milan Kunderától kezdve a Václav Havelen át az összes ellenzékig, amit óriási üdvrivalgás fogadott, mert senki nem ismerte a cseh irodalmat, és mondták, hogy milyen ragyogó anyagunk van, mindez egy órával az adás elhangzásáig tartott, mert utána jött az üvöltözés a pártközpontba, ahol viszont tudták, hogy ki az a Václav Havel, meg a Kundera, meg a többiek. Ez még rendszerváltás előtt 2 évvel. Igen. Hát azért mondom, hogy szerintem régebben nagyobb volt a megosztottság, és nagyobb volt a megosztottság azok között is, akik valóban a Magyar Rádióban bejártak a Fehérházba, az MSZNP-hez, és úgy rádióztak, hogy minden körülmények között a párt agitációs és propaganda munkáját végezték, és azok, akik ezzel szemben próbáltak rádiózni. Az előző mondatodba biztos akadhat, aki beleköt azzal, hogy hát gyakorlatilag ez azt fejezi ki, hogy aki tehetséges volt, az veletek volt, vagy velünk volt, én kicsit időnként szerepzavarom van most, ahogy itt kérdezlek, akik meg nem voltak tehetségesek, tehát inkább rá voltak szorulva arra, hogy a hatalom segítségét vegyék igénybe az érvényesülésben, azok megtartották ezt a jó szokásukat, csak hogy mondjam, a segget cserélték ki. Én ilyet egyrészt soha nem mondanék. Másodszorban sem mondanék soha ilyet. Annyit mondok, hogyha elvégzem azt a gondolati próbát, ami azért nem jelentéktelen dolog, mert mindenkinek azért mérlegelnie kell, hogy hol miket tévedett, és bizony rengeteget tévedhettünk, hogy azok, akik mondjuk lekerültek a reggeli műsorok műsorvezetői közül, tehát akiket levettünk, ne szépítsük a dolgot, azt mondtuk, hogy nyugodtan dolgozhatnak, csinálnak interjút, szerkeszthetnek, de ne vezessenek reggeli műsort, azok közül egy személyt leszámítva, aki magától ment el, senki nem tudott megkapaszkodni, senki nem tudott második újságírói pályát építeni. Hiába mentek bármilyen irányba, nem produkáltak utána számottevő életművet. És most nem azokról beszélek, akik mondjuk a vasárnapi újság köréből nőttek föl, és volt köztük tehetséges, meg kevésbé tehetséges, abszolút szolgalelkű és önállóan gondolkodó, és nagyon sokféle figura, sokféle karrierpálya is van mögöttük. Nem. Amikor azt mondom, hogy tehetséges volt, és mellénk csapódott, akkor azt mondom, hogy tehetséges riporter volt, tehetséges interjúkészítő volt, és senki nem nézte se a származását, se azt, hogy pártag vagy nem pártag, mi az, amit hozott magával. Akkori 168 óra Mester Ákos irányításával szerintem egyik legtoleránsabb műhely volt, amit láttam. Ott tényleg nem számított, hogy ki honnan jött, és csak az, hogy mit csinált. Egy 14 éves fiatalember Nyíregyházáról a Masinisztával küldte föl a saját riportjait. És anélkül, hogy megnéztük volna, hogy kicsoda, micsoda, ki fia borja, nem tudom én, micsoda, sorozatban Mester Ákos leadta, Friderikus Sándornak hívták. Amikor bejött bemutatkozni, akkor hűlt el mindenkiben a vér, hogy itt gyakorlatilag egy gyerekkel hozott össze minket a sors. Azt mondtad, hogy amikor a rendszerváltás programját megnézted, akkor meghűlt benned a vér, mert visszamerett rád a kapitalizmus nyers valósága. Ez így van. De azt a kérdést is fölveti, hogy mit gondoltál te arról, hogy
mi változik meg, és mi lesz ebből az egészből? Ha most ugye a régi világ, vagy a Gombács Csaba is mondta, nem jön vissza semmiképpen, de akkor mi jön? Nem volt időnk ezen gondolkodni. Nem volt időnk ezen gondolkodni, ez az félelmetes tempóban dolgoztunk, igyekeztünk mindenütt ott lenni. Azt sem lehetett tudni, hogy milyen lesz, ugye? Tardos Márton például, meg az SZDSZ egy rövid ideig szemezgetett a kuponos privatizációval, hogy úgy induljon el, mint az akkori Csehszlovákiában. Nem lehetett azon gondolkodni, hogy milyen ideális világban fogunk élni. Két dolog volt, amit úgy gondoltunk, hogy igenis komolyan kell venni. Az egyik a többpártrendszeri szabad választás, ahol nekünk van dolgunk, hogy valamennyi szereplőt megismertessük, és a másik pedig az, hogy piacgazdaság magántulajdonnal, amihez a privatizáción keresztül vezet az út. Egyébként, bocsánat, egy nagyon fontos dolog, megismertetni az újakat. Ugye a Baló György vezette Napzárta, ezt tűzte ki feladatának. Mindenkit megismertetni, aki addig nem kapott nyilvánosságot, és fantasztikus szerep volt. Kicsit az akkori tekintetedre is szükség van, meg az utólagos tudásodra is, hogy ami 90-től a magyar gazdaságpolitikában, és hát tágabban a magyar politikában történt, az mennyire volt sikeres? Vagy mennyire készítette elő annak az esélyét, hogy hát egy pár évig el lehet menni ezekkel a demokratikus intézményrendszerekkel, ezekkel az import intézményekkel, de aztán csak baj lesz, mert itt valamit nem jól csinált, nem jól rakott össze valamit az elit a 90-es évek elején. A félelmeim akkor kezdődtek, amikor meghallgattam Antal Józsefnek a programbeszédét. Nem azért, mert a médiát fenyegette volna, hanem azért, mert abban olyan sima átmenetet mondott, hogy az egyetlen veszélyforrásnak azt látta, hogy átmenetileg megugrik majd a munkanélküliség. Nem volt elmondva, hogy ez milyen fájdalmakkal fog járni. Igaz, hát másfél millió ember tényleg a utcára került. Hát igen, és azért az 5,5 millióból elég sok. Nagyjából ennyi munkavállaló volt, vagy talán 6 millió is, de leszem 6 milliót nem ért el. Tehát nem volt elmondva, hogy ez mivel jár. Igaz, hogy azt sem tudtuk, hogy össze fog omlani a Szovjetunió. Azt sem tudtuk, teszem hozzá, hogy nagyon lassan fog elindulni a privatizáció. Tehát hosszú lesz az agyaglábú óriásoknak, a nagyállami vállalatoknak a vergődése. Azt kell mondanom, hogy igazán a rendszerváltás, tehát a versenyelvű piacgazdaság kiépítését azt 92-ben Kupa Mihály pénzügyminisztersége idején kezdték el, aki meghozta azokat a nagyon fontos törvényeket, csődtörvény, szanálási lehetőségek tilalma, állami beavatkozás tilalma és így tovább, amelyik megteremtette a keretrendszerét a piacgazdaságnak, majd pedig Bokros Lajos és Surányi György 1995-ben. Addig nem nagyon beszélhetünk arról, hogy jelentős eredményeket tudott volna elérni az átmenetben ez az ország. Akkor kapott egy óriási svungot, ez kitartott mindenképpen 2002-ig, de ha komolyabban vesszük, akkor még talán tovább is. Csak 2002-ig leépülő államadóssággal, vagy növekvő államadóssággal 2002 után, és valamikor 2000-2002 körül minden mutató szerint az éllovasok között volt Magyarország, a rendszerváltó országok éllovasok között. Erre nem lehet azt mondani, hogy ez ne lett volna egy sikertörténet. Hát igen, éppen azt kell mondani, hogy az Istenbe volt ez, hogy akkor ez megfordult, és mi is hátul vagyunk. Hát először kezdjük, hogy van az, hogy ez lett belőle. Ugye ez egyrészt a privatizáció, ami hatalmas gazdasági működő erőket szabadított föl, a másik pedig a tőkeimport, amit szintén nem szabad. Hát a harmadik helyen a kádárizmust is ide mondanám, mert hogy ahhoz elég liberális volt, hogy ezek az erők fölkészüljenek arra, hogyha lehetőségük van. Ezt ma már nem hiszem. Ezt például én is így gondoltam, de már azt gondolom, hogy az, amit a Kádár korszak megengedett a legfeljebb 50 fős kisvállalatokkal, meg kis szövetkezetekkel, meg GMK-kkal, meg mindennel, az az egyéni életstratégiák kialakításában talán segített valamit, de semmi másban. De nem, én most én a gazdasági és később politikaivá váló elitekre gondoltam, akik legálisan tevék gondolkozhattak, legalábbis nem engedték őket cselekedni, de mire eljött az idő, 1990 volt egy csomó tudás. Nem? Ezt nem tudom megítélni. Én azt hiszem, hogy kevesebb volt, mint amire gondoltunk. Uh-huh.
Ugye itt vannak egészen fantasztikus történetek, ugye 1990 után őrületes száguldásba kezdtek informatikai, irodástechnikai és nem tudom én milyen vállalkozások, majd abban a pillanatban, hogy szabaddá vált ezen a területen az import, nyomtalanul csuklottak össze. A vállalatvezetők közül az a fiatal, tehetséges korosztály, amire a 80-as évek közepén úgy gondoltunk, hogy kiemelkedően jók, és ezek fogják előrevinni majd egy szabadabb pályán a magyar gazdaságot, alig tudott néhány megkapaszkodni a pályán. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy a rendszerimport, tehát a liberális demokrácia importja az valahol kisiklott, vagy félrement, vagy túlzás volt ilyen gyors váltás egy ország számára, mint amilyen Magyarország volt, de a piacnyitás az többet hozott. Azzal, hogy jöttek a külföldi menedzserek, a külföldi vezetők, amit annak idején azt mondták a vesztesek, hogy csak piacot rabolnak tőlünk. Lehet, hogy raboltak piacok, de mit hoztak be helyette? Milyen üzleti kultúrát? Igen, amit mondtál, az egy óriási kiszolgáltatottság is a magyar vállalkozók szempontjából, és ezek a magyar vállalkozók aztán, amikor fölmerült a nagyon kemény központosítás, a centralizáció, és aztán most a mostani rezsim kialakulása, akkor ők nagyon keményen az Orbán kormány mellé álltak, mert nekik rossz volt, hogy van vetétársuk, hogy nekik nincs akkora tőkéjük. Ez most hatalmasat ugrottunk itt azért, ehhez képest sokkal több minden történt ebben a majdnem három évtizedben. Ami most van, az érdekel, vagy ami akkor volt? Nem, azt mondtad ugye, hogy a elinduló magyar vállalkozások sikeresek voltak, fiatalok voltak, csak azt, hogy beléptek a multik, ezek összecsuklottak. Ezért mondom, hogy ezek, vagy a maradékaik elkezdtek reménykedni megint az állambácsiban. Tehát nem a piacban, mert ott nem érezték magukat sikeresnek, nem volt elég tőké. Nem, én ezt abszolút nem így látom. Én abszolút nem így látom. Szerintem, ami történt, az nagyjából az, amit Orbán Viktor az első miniszterelnöksége idején mondott. Az, hogy Magyarországnak is nagy vállalatcsoportokat, versenyképes vállalatcsoportokat kell építenie. Ugye elindult a MOL a nemzetközi pályán, egy nagyon-nagyon rendes versenyben megnyert külföldi, Szlovnasztól kezdve néhány Horvátországot, tehát tudott terjeszkedni, elkezdett egy regionális terjeszkedést, ez volt az egyik ága. A másik pedig miért a Strabagnak kell építenie, miért nem lehet létrehozni magyar építőipari céget. Tehát ez a protekcionizmus az egy föntről kezdeményezett valami volt, amihez előszeretettel csatlakoztak rá mások. Ebben a KKV körben én azt... Tehát ez mostanában nem a magyar vállalkozók nyomása volt a kormányon, hanem az Orbán találmánya, hogy ki kell építeni a nemzeti burzsáziát, igen, amely igen, kormány függő. Én ezt gondolom, és ahhoz aztán már nagyon-nagyon könnyű volt tábort verbúválni. Szeretnék visszamenni oda addig a pillanatig, hogy amit ez az elit, most a gazdaságról beszéltünk, politikailag csinált, ott utólagos meglátásait szerint mit szúrt el, vagy mit nem, vagy van egy turáni átok rajtunk, hogy ez az ország 30 évente belegyalogol valami diktatúra félébe, vagy mégis rosszul építettünk ki valamit, és a sajtó is elszúrt. Túl optimista volt, vagy nem arról beszélt, amiről kellett volna. Nem győzte meg az embereket, hiszen nem, ez a társadalom nem érezte magáénak a demokratikus intézményrendszereket. Arra nem volt fölkészítve szerintem a társadalom jelentős része, hogy ez az átmenet azért az nem sétagalop lesz. Ebben egészen biztos vagyok, hogy ez az egész trauma, ami 91 és 94-95 között bekövetkezett, erre nem volt fölkészítve, és nem volt fölkészítve arra az örömtelen stabilizációra sem, ami 90 után következett a Bokros programmal. Hát, hogyha belegondolunk abban, hogy milyen volt akkor egy éttermi hangulat, vagy milyennek voltak a baráti összejövetelek, és kik állítottak meg az utcán, hogy mi lesz ennek a vége, mondd, miért csinálják ezt, és nem tudom én mi. Azban már teljesen elképzelhető, hogy micsoda depresszió volt ebben az országban. És aztán abból elég szépen 97-98 körül kiemelkedett az ország egy meglehetősen gyors növekedésre ráállt gazdasággal, és így tovább. Tehát ez az egyik, hogy erre biztos nem készült föl. A másik, amit elfelejtettek szerintem megmondani, amit én mindig viccesen mondtam az időtájt, pedig sokkal súlyosabb annál,
mint ahogy én mondtam, hogy azt sem mondták meg, hogy milyen őrületes különbség lesz azok között, akik alkalmazottak maradnak, és akik tulajdonosok lesznek. Valahogy ezt sem nagyon mondták meg, hogy ez választó vonal lesz. Azt sem mondták meg, amit talán az utóbbi két évtizedben tanultunk meg, hogy a tőkének nagyobb a hozadéka. Tehát lehet, hogy emelkednek a bérek, hol jobban, hol rosszabbul, speciál éppen nagyjából 97-ig inkább rosszabbul, de hogy a tőke hozadéka az több. Tehát a tőke tőkét szül, a vagyon vagyont szül, ezt például szintén elfelejtették megmondani nekünk. Ugye abban a Eszterházi Péterhez köthető mondatban, hogy földet vissza nem veszek, abban azért ma az van benne, hogy a legnagyobb földbirtokos Mészáros Lőrinc. És azok, akik annak idején földet vásároltak kárpótlásért, vagy valamilyen kedvezményes konstrukcióban, és sokat vásároltak, és nagyon sokat vásároltak, azok milliárdosok. Ezt sem mondták meg nekünk. Tehát itt nagyon sok olyan dolog volt, amit az egyéni stratégiában nem lehetett tudni, és nem lehetett mihez alkalmazkodni. Hát az én drága második főnököm, a már Lipovec Iván nevét említettük, őt Gálik Mihály követte a rovatvezetői székben, ő azt mondta, állandóan azt mondta és azt vallotta, hogy hosszú távon kifizetődő becsületesnek maradni. Ez egy elég etikus útra való, csak hát nem biztos, hogy Gálik Mihálynak igaza volt. Göncz Árpád sokszor mondta azt a mondatot, hogy ez az ország sikerre van ítélve. Ez is egy nagyon szép mondat. Aztán erről is kiderült, hogy nincsenek ilyen eleve elrendelések. De mi azért úgy elhittük, vagy elfogadtuk, hogy azért mondjuk a 4 éves kitérő után, ami egy ilyen régi ódon dohos világot akart visszahozni, utána 94-től lehetőség lett arra, hogy az országot olyan sínekre tegyük rá, amin aztán haladhat a boldog jövő felé, vagy ha Fukuyamát idézem, ugye a liberális világ vége örök fényességében. Szerintem nem lehet sínekre rakni országokat. Azt hiszem, hogy az országok mennek, illetve az emberek mennek maguktól, és ahogy mennek maguktól, mögöttük keletkezik valami csapás. Azt nem mondom, hogy utána teszik le a sineket, mert az elég képzavaros lenne, de abból lesz valamilyen csapás. De vannak-e útfüggőségek, vagy nincsenek? Vagy amit mondani szoktunk, hogy egy ország, amelyiknek nincsenek demokratikus hagyományai, tud-e élni egy liberális demokrácia fölkínálta lehetőségekkel? Ez szerintem történelmileg eldönthetetlen vita. Most minap hallgattam a Közgazdaságtudományi Egyetemen egy Chengang Su nevű kínai professzornak az előadását, hogy vannak-e intézményi gének, hogy Oroszországban és Kínában melyek azok az intézményi gének, amelyek oda vezetnek, hogy ezek az országok diktatúrák maradtak. Nagyon szórakoztató és nagyon érdekes. De nem tudom igazán megmondani, hogy vannak-e magyar gének. Most a szónak nem abban az értelmében, hogy második Endrég visszavezetjük a családfát, hanem egy ilyen országban, amelyiknek a népessége ennyire kever. Hát mondjuk így, hogy a magyar történelem génje, és akkor már érthető. Igen, léteznek-e magyar intézményi gének? Milyenek azok? Szerintem nem. Szerintem itt nem figyeltünk oda a szavakra. Ez a fülkeforradalom, ez azt jelentette, minden szava igaz, forradalom történik, tehát más rendszert fogunk építeni, ami volt, és a fülkében, vagyis mi egymás között. A fülkét mi úgy értettük, hogy a szavazó fülkében, nem úgy gondoltuk, ahogy csinálják, hogy ők egymás között forradalmilag új viszonyokat teremtenek, és ha már a médiával kezdtük, azt viszont a büdös életben nem tudtam volna elképzelni, hogy központi irányítású, cenzurázott média lesz Magyarországon valaha, ahol gyakorlatilag nem olyanok az eltitkolások, mint amikor én a pályára kerültem a 70-es években, hanem mint azokban az időkben, amikor még nem is voltam a pályán, csak mesélték, hogy mi minden nem jelenik meg az állami nyilvánosságban. És végül, milyen időszak volt ez az életedben? Mennyire alapozott meg a személyisége fejlődésedből valamit? Mennyire szabott neked határokat, vagy mondta, súgta, vagy sugalmazta azt, hogy ebben kell, hogy higgyél, és akkor emellett mondjuk ki lehet tartani. Először is 1988-ig egy abszolút táguló világban éltem.
1988-ban jött Grósz Károly, aki elmondta, hogy a MSZNP visszaveszi a hatalmat, és én úgy gondoltam, hogy ez így lesz, és leköszöntem a rovatvezetőségről, mert nem akartam Grósz Károly Magyar Rádiós Krónika rovatvezetője lenni, és visszamenekültem a gazdasági újságírásba, mert úgy gondoltam, hogy ott azért még mindig lehet valamit csinálni, tehát politikai elemzőnek valóban ragyogó voltam. A másik meghatározó a 1994 közötti időszak minden szempontból, a szabadságát tekintve, a boldogságát tekintve, amit a munka jelentett, a lehetőségeket tekintve, és a mintát látva, Gombács Csaba elnökségének a mintáját látva, minden szempontból meghatározó volt. Ja, és a lehetőségekbe bele tartozik az is, hogy hosszabb ideig voltam a BBC-nél, hosszabb ideig voltam az Egyesült Államoknál, tehát nagyjából láttam, hogy rádiók és televíziók hogyan működnek. A 168 óra utód műsorából, a 16 órából egy BBC irányelvek szerinti műsort akartam csinálni, elveszítettem a hallgatóim felét. Nem arra voltak kíváncsiak, hogy milyen egy kiegyensúlyozott rádióműsor. Úgyhogy az már egy kicsit fájdalmasan érintett. Tulajdonképpen, amikor kiderült, hogy 94-jel nem csitulnak a rádió körüli harcok, akkor el kellett volna jönni a pályáról. Nem, már úgy értem, a közszolgálati médiából, mint olyanból el kellett volna jönni, mert az rosszabb és rosszabb és rosszabb és rosszabb és rosszabb lesz. Igen, de hát akkor még nem volt hova. 96-tól indultak el a magánrádiók meg televíziók, de mondjuk igen, semmi sem menti fel azokat az embereket, engem sem, akik ott maradtak. Ez nem így van, csak azt nem hittük, hogy visszaáll az a világ, amikor mindenki a saját szaváért, a saját mondatáért, a saját véleményért felel. Tehát amit a rendszerváltásig megéltünk a Magyar Rádióban, hogyha nekem elkezdték mondani, hogy milyen szörnyűséget hallottak a rádióban, hogy miért dicsérte ez a kollégád a KGST-t, akkor én azt mondtam, hogy az ő volt. A Domány András meg a Domány András, hallgass meg őt is, hogy egyszer csak olyan világ fog beköszönteni megint, hogy nem kell közösséget vállalni, mert nem lehet közösséget vállalni szinte senkivel. Kivétel vagyok a HVG-nél, boldogan vállalok öre közösséget, de nem lettek gyűjtőfogalmak, egyéni teljesítmények lettek. Egyéni mércével, egyéni teljesítménnyel, egyéni igazságokkal, egyéni életutakkal, félveteszem hozzá sok esetben, egyéni éhenhalással. Köszönöm szépen, Zoli, hogy itt voltál. Farkas Zoltán újságíró kollégám volt ma a vendég. A szerkesztő Selmeci János volt, a műsorvezető Szénási Sándor. Köszönjük a figyelmüket, minden jót!